Lássuk a beállításokat a Mercedesbe. Kicsit eltérő a Renaulthoz képest. Váltót itt látjuk, illetve a rögzítőféket itt látjuk. Elakadási jelzőt ott látjuk. És nézzük a továbbiakat. Ugye beindítom az autót. És ugye a váltó ott van, akkor a... hát azért illik valami hasonló helyre tenni, a Mercedesben muszáj egy egérrel intézni a váltásokat. Nekem annyiból nehéz, hogy szűkös lett a hely itt az új íróasztallal. Ezért trükkösebb, mint bármelyik másik. Tehát ennyiből különleges. Rögzítőféket látjuk. Ponttól nyúlok, mint ott. Nagyon faszán működik. Elakadási jelzőt, hát ide tettem a kontrollra jobb híján. Jobb híján. Nézzük a retarder. Ugye ott húzom, és eltolom. Húzom, eltolom. Ez a kormányon is így néz ki, hogy húzom, és eltolom magamtól. Ha jobbat nem lehet kitalálni, megnézném, hogy többi kormányon hogyan is néz ki. Nézzük jobb oldalt, itt más már nincsen. Akkor lássuk a baloldali kezelőszerveket. A világítást itt kapcsolom. A kormányon itt állítom a világítás módokat. Bal kézzel. Tehát bekapcsolom a világítást és ráteszem ugye az erősebb fényszóró. Nagyon fasza. Az ugye itt van hátul. Jól látjuk, mozog is. Ezt jobb helyre nem is lehet tenni. Akkor olyan gondunk van, hogy ablaktörlő. Azt ugye itt tekerni kéne. Hát itt már nincs több tekerünk. De egy ilyen gombunk van. Ezzel azért az ablaktörlőt lehet kapcsolni. És nagyon hasonlóan ott van, mint az autóban. Nézzük, mi van? Index, igen. Fölfele. Fölfele jobbra. Lefele balra. Pont úgy használom a kezemet, mint akár a valóságban, hogy használná az ember a kezét. Nézzük, mi van még. A kormányon a tempomatnak a kezelőgombjai. Tempomatot beállítom, növelem, csökkentem. Nagy, ezt nem kell hozzá. Visszatérek a legutóbbi mentett értékhez a select gombbal. Durát nem kell magyarázni. És a tekerőt a kormányomon még nem is használtam. A Mercedesben nem is akarom használni. Ami még ide tartozik, és szememre lehet vetni, hogy automata váltóval megyek. Hát miért nem mennék automata váltóval? Miért nem mehetnék? Aki manuálisan akar váltogatni, az tegye. Én egy Renault gépkocsi vezetővel, meg egy DAF gépkocsi vezetővel sem találkoztam, aki manuálisan váltott volna. Esetleg néha belenyúlnak, de a DAF-ba még belenyúlni se tudnak normálisan. Tehát ott köpködtek többen is, hogy manuálisan a DAF-ot nem is lehet vezetni normálisan. Ó, mennyi szó ismétlés. Tehát így néz ki a Mercedes. Hát, ugranék a Renault-ba. Nem, azt már egyszer láttuk videón, akkor láttuk a DAF-ba.
egy rögzítőféket láttunk itt. Tehát aki ezzel a gombóccal akar váltogatni, az nem valósan csinálja, nem ezzel váltogatunk. A DAF-ban itt a váltó. Micsoda szerencsém, hogy van egy tekerőgombom. Igaz, a kormányom van, de legalábbis jobb kezzel nyúlok oda. Tőlem nem túl messze. Itt látunk egy elakadásjelző gombot. És a retarder ugyanúgy működik, mint a Mercedesbe. Húzom és eltolom magamtól. Ablaktörlő ugyanúgy forgatom. Balra irányjelző, ott beindítjuk ezzel az autót. Tehát jobbra. És balra pedig le. Tempómat ugyanazok a felületek. Illetve hát a DAF-ba hadd ne tudjam, de a Renault-ban úgy néz ki a kijelzőnek az állítása, hogy a hátsó bajusz kapcsoló lenne oldalt egy ilyen gomb, vagy hát így be kell nyomogatni. Hát ezzel lehet állítgatni a kijelzőt az autón. Már is belőttem. Ennyi a tekerés. Na, szép. Meg is adta magát az autóm. Kormányra tettem szándékosan egy gombot, amivel azonnal belső kamerába előre nézek. Hogyha tekergettem a fejemet, utána gyorsan tudjak előre nézni. Az egéren is van egy ilyen gomb, ugye hát mozgatom a fejemet és a görgővel tudok előre nézni már is, hogyha úgy van. Mondanom se kell, ez is, hogy 900 fokot fordul ez a kormány. Semmi különbség nincs a G25-hez, meg a G27-hez képest ilyen tekintetben. Hát nyilván hangosabb, mint a többi, hát akit zavar, az zavarja, engem nem zavar.